szegényenem. Azt megmondom. És hogy adsz puszit a papámnak? Adjál puszit. Puszit? Puszit? Hogy adsz puszit? Fogam abba vált. Nem szabad így egyfolytában mondani, hogy pápá, meg puszi, meg minden, mert idő után hülyét kap a gyerek. Nem mondtam, csak a pacsit. Nem szabad állandóan produkálni. Kisfiam, Igaz. Gergő, mondd, hogy Landwirtschaft-Ausstellung. Na, Landwirtschaft-Ausstellung. Nem olyan nehéz az. Az a doboz az... Hogy mennyi 2x2 te van. Mindjárt azt megszólal, hogy menjetek ti a picsába. Azt a 5, nem egészen 5. Na. Igen, most ráhúzom, most tettem be, figyelj, egy nyilvános, jó, légkeverésem van, és akkor most mi kimegyünk a teraszra. Kiviszed Kuki fiút? Téged kivisznek a teraszra, kisfiam? De nem tudom, hogy Te nincs benne a gyerek, anya, hát itt van. Csak legyél.